Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Az Úr legyen veletek. És is a te lelkeddel. Testvéreim, mai szentmisét felajánlom elhunyt Anna halálának harmadik évfordulója alkalmából lelki üdvéért, valamint elhunyt szüleiért és testvéreiért. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek, testvéreim, hogy sokszor sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én igen nagy vétkem, kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Kirigyel ne hiszon, feltámadt Krisztus e szent napon, lelki örömben dicső testben. Halleluja! Kirie eleison! Eleget tettél a keresztfán, életünk lettél föltámadván.
Istenünk, Te úgy akartad, hogy néped szüntelenül vigadozzék, mert visszaadtad lelke fiatalságát. Engedd, hogy akik most a fogadott fiúság dicsőségének örvendeznek, a biztos remény örömével várják a feltámadás napját. Ami Úrunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben Isten mindörökkön örökké. Amen. Szent Lecke az apostolok cselekedeteiből. A nép Pál ellenfeleinek biztatására Filippiben is Pál és Szilás ellen fordult, a bírák pedig letépték róluk a ruhát, és megveszőztették őket. Sok ütést mértek rájuk, majd börtönbe vetették őket. A börtönőrnek meghagyták, hogy gondosan ügyeljen rájuk. A kapott parancs értelmében a belső börtönbe vetette őket, és lábukat kalodába záratta. Éjféltáriban Pál és Szilás zsoltárokat énekelve dicsérték Istent, a foglyok pedig hallgatták őket. Ekkor hirtelen olyan erős földrengés támadt, hogy még a börtön alapfalai is beléremegtek. Az ajtók hirtelen mind kinyíltak, és mindenkiről leoldódtak a bilincsek. Amikor álmából fölriadt a börtönőr, látta, hogy a börtön ajtói tárva nyitva állnak, kihúzta kardját, és öngyilkosságot akart elkövetni. Azt hitte ugyanis, hogy a foglyok megszöktek. Pál azonban harsány hangon rákiáltott: ne tégy kárt magadban, hiszen mindnyájan itt vagyunk. Az őr világosságot kért, berohant, és remegve borult Pál és Szilás lábához, majd pedig kivezette őket, és azt kérdezte: uraim, mit kell tennem, hogy üdvözüljek? Azok így válaszoltak: higgy az Úr Jézusban, és házad egész népével együtt üdvözülsz. Ezután hirdették neki és egész háza népének Isten igéjét. Ő pedig éjnek idején még abban az órában megmosta sebüket, és rögtön meg is keresztelkedett minden hozzá tartozójával együtt. Bevezette őket otthonába, és asztalt terített nekik. Az Istenbe vetett hit örömmel töltötte el őt és egész háza népét. Ez az Isten igéje. Uram, a Te jobb kezed megszabadít engem. Uram, a Te jobb kezed megszabadít engem. Ünnepelek, Uram, szívem mélyéből, mert meghallgattad ajkam igéjét. Angyalaid előtt zsoltát éneklek, magasztallak téged, Istenem. Uram, ha Te jobb kezed megszabadít engem. Te nevedet mindig megvallom, irgalmadért és igaz voltodért, amely napon hozzád kiáltok, hallgass meg engem,
Gyarapítsd az erőt lelkemben, Uram, a te jobb kezed, megszabadít engem. Megszabadít engem a te jobb kezed, az Úr javamra dönti el ügyem. Örökké tart, Uram, a te irgalmad, nevesd meg kezed alkotásait. Uram, a te jobb kezed, megszabadít engem. Alleluja! Igazság lelkét küldöm nektek, ő minden igazságra megtanít titeket. Alleluja, alleluja, alleluja. Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel! Evangélium Szent János könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk! Búcsú beszédében Jézus ezt mondta a tanítványainak. Most elmegyek ahhoz, aki küldött engem. Senki sem kérdi közületek, hová mégy. De mivel ezt mondtam nektek, szomorúság tölti el szíveteket. Pedig én az igazságot mondom, jobb nektek, ha én elmegyek, mert ha nem megyek el, a vigasztaló nem jön el hozzátok. De ha elmegyek, majd elküldöm őt nektek. Amikor eljön, meggyőzi majd a világot a bűnről, az igazságról és az ítéletről. A bűnről, mert nem hittek bennem. Az igazságról, mert az atyához megyek, és már nem láttok engem. Az ítéletről, mert a világ fejedelmét már elítélték. Ezek az evangélium igéi. Áldott legyen Krisztus! A tanítványok, amikor látják, hogy Jézus búcsúzik tőlük, nem kérdezik meg, hogy hová mégy. A tekintetük csak maguk felé fordul egyelőre. Mi lesz velünk, ha Jézus elmegy? Ezért is mondja nekik az Úr, senki sem kérdi közletek, hová mégy. Vagy így is lehetne mondani, senki sem kérdezi, hová mész. Beleburkolóztok a szomorúságba. Ez tölti el a szíveteket. De aztán a következőket mondja, ha nem megyek el, nem jön el hozzátok a vigasztaló. Látunk itt valamilyen isteni rendet, amit még az apostolok nem értenek sokat. Jézus felmegy az atyához, és aztán visszajön a Szentlélek. Egy fölfelé és egy lefelé való mozgás. Ez nyilván ők számukra még nem egészen érthető. De ennek így kellett lennie. A Szentlélek eleve az embernek az ajándéka volt, a kezdettől fogva. A Szentlélek tette képessé az embert az élete első pillanatától kezdve a paradicsomkertben arra, hogy ismerje Istent, hogy szeresse Istent, hogy engedelmeskedjen neki, hogy szeresse az embertársát, hogy építse maga körül Istennek az uralmát. Szentlélek
tette képessé az embert erre. De aztán, amikor az ember beleegyezett a bűnbe és a kísértő csábításába, akkor ezt az ajándékot Isten megvonja tőle, mivel megszűnik az egység az ember és az Isten között annak a, abban a mértékben, ami, ahol a Szentlélek úgymond természetes ajándékként járt volna neki. Ezért kell eljönni Jézusnak, hogy az embert újra visszaállítsa az ártatlanság állapotába, hogy alkalmas legyen a Szentlélek befogadására. Jézus megtette már a dolgát, a feladatát, és még ott vissza van a nagypéntek, mikor aztán azt is elvégzi a végső küldetését, utána visszamegy az atyához. És akkor történik meg az, az új lehelés, amit látunk már a teremtésnél, és hogy az Isten az emberbe lehelte a lelkét. Ugyanígy tér vissza aztán Jézus a feltámadása után, hogy rájuk lehel, és mondja, vegyétek a Szent Lelket. Ez az ember újjá élesztése. Erre van szükségünk ahhoz, hogy újra a paradicsom kertnek az erői ébredjenek föl bennünk. Vagy inkább pontosabban a eredeti teremtettségünknek az erői, a készségek, vagy másképpen hagyományosan az erények fölébredjenek bennünk, a hit, a szeretet és a reménynek az erénye, és aztán a többi erény is. Ezek nem önmagukban lévő emberi erőfeszítésnek az eredményei csak. Elsősorban a Szentléleknek a munkája az, hogy lehetnek bennünk erények, hogy képesek vagyunk erővel szeretni, erővel remélni és erővel hinni. Ez mind a Szentléleknek az ajándéka. Ha nem megyek el, mondja Jézus, nem jön el hozzátok a vigasztaló. Tudnunk kell tehát, hogy kinek az érdeme, és milyen árat fizetett Jézus azért, hogy mi bennünk elkezdjen újra éledni az isteni élet. Hogy az mennyire nem természetes, hogy tudunk hinni, hogy tudunk ragaszkodni Istenhez. Ez nem természetes. Ezért Jézus fizetett a vérével. Adjuk neki hálát és dicsőítsük őt, azzal, hogy igent mondunk neki a mai napon. Amen. Testvéreim, áldjuk minden időben feltámadt Urunkat, és könyörögjünk együtt segítségéért. Add, Urunk, hogy Szent Atyánk Ferenc pápa, főpásztoraink és papjaink az apostolok lelkületével vezessék népedet az üdvösség útján. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy az evangélium tanításának fényében felismerje az emberiség a békére vivő utat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Segíts keresztény népedet, hogy mindenben keresse és teljesítse akaratodat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Segítsd a szülőket, hogy szavukkal és példájukkal gyermekeiknek igaz tanítói legyenek. Kérünk téged, hallgass minket. Áld meg, Istenünk, azokat a testvéreinket, akik otthonukban tévéképernyő előtt vesznek részt a Szentmisén, mivel betegségük vagy testi gyengeségük folytán nem tudnak templomba eljutni. Kérünk téged, hallgass minket. Segítsd a szenvedőket és a betegeket, hogy béketűrésük gyümölcsöző legyen az örök életre. Kérünk téged, hallgass minket. Fogadd elhunyt Anna testvérünket, és az elhunyt szüleit és hozzátartozóit égi országodba, és engedd el az ő hátra lévő büntetésüket. Kérünk téged, hallgass minket. Urunk Jézus Krisztus, add meg nekünk, hogy akik megismertük feltámadásod kegyelmét, Szent Lelked erejével újjászülessünk, és elnyerjük az örök dicsőséget, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen.
Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadjál az Úr kezedből az áldozatot, nevéne dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész anyaszent egyház javára. Urunk Istenünk, segíts minket, hogy mindenkor hálát adjunk a húsvéti áldozat által, és megváltásunk folytonosan ható kegyelme, szüntelen örvendezés forrása legyen, Krisztus a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek. És az ellenkeddel. Emeljük föl szívünket. Fölemeltünk az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy minden időben magasztaljunk, Urunk, téged, de különösen most a húsvéti időben, midőn áldozattá lett értünk Krisztus a húsvéti bárány. Mert odaadta érettünk életét, a régi áldozatok helyett kereszt halála lett a tökéletes áldozat. És üdvösségünkért felajánlva néked önmagát, ő lett a főpap, az oltár és az áldozati bárány. A húsvéti öröm ezért kiárad az egész földre, a nagyvilág örvendezve újjong, a mennyei erők és a hatalmas angyalok dicsőséget himnuszát zengik, és vég nélkül éneklik. Szent vagy, szent vagy, szent vagy mindenség, Uram Istenem. Szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árasz le rá szent lelkedet, hogy számunkra, ami Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Halálat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk feltámadásodat, ami mindjárt nem érsz.
Ezért fiat halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve, felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét. És hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek minnyájunkat, akik Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Péter püspökünkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel az ő jegyesével, a szent apostolokkal, remete Szent Pállal, Boldog Özséb atyánkkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne a tiéd, mindenható Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Amen. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól. Adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmatból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk. Míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, kiélsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség közöttünk mindenkor. Isten báránya, te elveszel a világ bűneit, irgalmazd nékünk. Isten báránya, te elveszel a világ bűneit, irgalmazd nékünk. Isten báránya, te íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit, boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem.
Szenvednie kellett Krisztusnak feltámadni a halálból, és így bemenni a dicsőségébe. Halleluja. Krisztus teste. Krisztus teste. Könyörögjünk! Istenünk, hallgass meg könyörgésünket, hogy megváltásunknak ez a szent áldozata adjon segítséget jelen életünkben, és szerezze meg az örök boldogságot. Krisztus, ami Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek! Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. A szentmise véget ért, mondjunk áldást az Úrnak. Istenünk legyen áldva. Hi.
Uram, irgalmas nekünk, Krisztus kegyelmes nekünk, Krisztus hallgass minket, Krisztus hallgass meg minket, Uram, irgalmas nekünk, mennyi Atya Isten, megváltó Fiú Isten, Szentlélek Úr Isten, Szent Háromság egy Isten, irgalmazz mi nekünk. Szentséges Szűz Mária, Istennek szent Köszönjük segítséget!
Istennek baránya, ki elveszed a világ bűneit, hallgass meg minket. Istennek baránya, ki elveszed a világ bűneit, írva az mi nekünk, írva az mi nekünk. Krisztus hallgass minket, Krisztus hallgass meg minket, Uram, irgalmazz nekünk, Krisztus kegyelmezz nekünk. Imádkozzál érettünk Istennek, Szent Anyja, hogy méltók lehessünk Krisztus életeire. Könyörögjünk! Engedd kérünk, Úristen, hogy mi a Te szolgáid folytonos lelki és testi jólétnek örvendhessünk, s a boldogságos mindenkor Szűz Mária dicsőséges közbenjárására, a jelen szomorúságtól megszabaduljunk és örökké tartó örömet élvezzünk. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Holtalmad alá futunk, Istennek szent szülője, könyörgésünket meg ne levess, szükségünk idején, ha nem olvadsz meg minket, minden szerelemtől, ó, dicsőséges és áldott. Legkegyesebb Szűzanya Mária, sohasem hallotta még senki, hogy Te gyámoltalanul magára hagytad azt, aki oltalmad alá folyamodott, segítségedért esdekelt vagy szószólásodat kérte. Én is hasonló bizalomtól lelkesítve sietek hozzád, Szűzek Szent Szűze. Hozzád jövök, Anyám, s mint szegény bűnös, sóhajtozva lábadhoz borulok. Nevesd meg szavaimat örök igének, Szent Anyja, hanem hallgass meg kegyelmesen. Amen. És örvendez Szűz Mária, alleluja! Mert valóban feltámadott az Úr, alleluja! Könyörögjünk! Úristen, ki szent fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak feltámadásával, a világot megörvendeztetni méltóztattál. Add kérünk, hogy az ő édesanyja Szűz Mária közben járására az örök élet örömeit elnyeressük. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Az Atya, a Fiú és a Szent Lélek nevében. Amen.